Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen ború örökkévaló. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem a földnek. Csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakont túrja is a gyökeret. A világ fölött őrködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem az erdőnek. Ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csongból virradó tavaszra új erdősarja győzedelmesen. S még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvát étellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és a békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likasztják már fönn az égben a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok. S lészen csillagfordulás megint, s miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia. S ki mint vetett, azonképpen aradt, mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad.